Jó estét! Jó itt lenni. Is that right? Yes. Okay, that's it. Ennyi. Yeah. It's really great to be here. Nagyon jó itt lenni. And I hope I have a clicker for the slides. Remélem, hogy van egy olyan klikker a szlájdoknak. That's a good word. I think we have. Yes. So we're going to look at the reliability of the Gospels. Az evangéliumoknak a megbízhatóságát fogjuk megvizsgálni. The Gospels take about 9 hours to read out loud. Az evangéliumokat hangosan 9 óra alatt lehet elolvasni. So that's not very long, so I hope that you will all have read them many, many times. Nem olyan hosszúak, ezért remélem, hogy sok-sok alkalommal elolvastátok már. The Bible only takes 70 hours to read out loud. A Bibliát hangosan 70 óra alatt el lehet olvasni. Harry Potter takes 135 hours. A Harry Pottert 135 óra alatt lehet elolvasni. So it's really good to read the Bible regularly. Nagyon jó, hogyha rendszeresen olvasok a Bibliát. And also to use audio Bibles. És használhatunk audio Bibliákat. If you're ever struggling to get to sleep, play an audio Bible. Ha valaha küzdködtök az elolvással, hallgassatok egy audio Now Bibliát. let's see. That's gonna this one. Got to get this to change. I think you have to That's the wrong one. Sorry. direct it to the Okay. laptop. There's the laptop. Yeah, there's the laptop. And which one do I press this? Right and. Okay, great. Well, one of the things that we see with the Gospels is there are 4 of them. Az egyik dolog, amit tudni kell az evangéliumokról, hogy 4 darab van belőlük. There are 4 biographies of Jesus. Jézusnak 4 élettörténete, életrajza. There are also 4 biographies of the Roman emperor at the time of Jesus. És a Jézus korabeli római császárnak az életrajz is megvan benne. Tiberius was the emperor and he was the most famous man. Tiberius volt a császár, és ő volt a leghíresebb ember. Already the fact that we have 4 Gospels is amazing. Maga az a helyzet, hogy 4 evangéliumunk van, csodálatos. How can someone from an obscure place like Nazareth have as many biographies as the Roman emperor? Hogy lehet az, hogy valaki, aki egy olyan jelentéktelen helyből származott, mint Názáret, ugyanannyi biográfiával rendelkezik, mint a római császár? Now on the screen you can see the names of the 4 writers about Tiberius at the top and the 4 Gospels at the bottom. Tehát a felső sorokban olvashatok Tiberius császárnak az életrajz íróit. In the second column we have the approximate number of words that they wrote. A második oszlopban a szavakat találjuk, a szavak, amivel írták. Some of Tiberius's biographers wrote in Latin, some in Greek, so it's difficult to count exactly. Egyes szerzők latinul írtak, mások görögül, úgyhogy elég nehéz összeszámolni a szavakat. But already you can see that the Gospels are longer than 3 of the 4 biographies of the most famous man alive at the time of Jesus. De láthatjuk, hogy az evangéliumok hosszabbak, mint a Jézus korabeli leghíresebb embernek az életrajza. But you also see that Tacitus wrote something that was longer than the 4 Gospels. Can you say That Tacitus, the second Tehát, one hogyha down. meglátjuk, akkor Tacitus többet írt, mint az evangéliumok. But he was writing annals which are really narrating a period rather than just simply biography of the emperor. De Tacitus inkább történetíró volt, mint a császárnak az életrajzíró, ezért írt hosszabban. So this is astounding that we have as much material or more material about Jesus than about the most famous Roman at the time. Elképesztő, hogy több anyag áll rendelkezésünkre Jézusról, mint a korabeli leghíresebb emberről. You then look at when our earliest copies come from. És akkor megvizsgálhatjuk, hogy milyen korból származnak a legkorábbi másolatok. That's in the third column. Ez a harmadik oszlopban van. And you can see that the earliest copies we have of the accounts of Tiberius come from the 9th century or later. És láthatjuk, hogy a Tiberius korát említő példányok a 9. századból vagy annál későbbről származnak, a másolatok. With the Gospels we have material from the 2nd and 3rd centuries, much earlier copies. Az evangéliumok esetében sokkal korábbi másolatokkal rendelkezünk, már a 2. és 3. századból vannak.
Then we look at when these things were written. Megvizsgáljuk, hogy ezek mikor írottak. In the last column, I've given you dates for the accounts of Tiberius. Az utolsó oszlopban megtalálhatjuk Tiberius császárnak az életrajz And dates írását, for the Gospels that I think are wrong. és azok után az evangéliumokat. I've given you the dates that come from the world's leading Bible skeptic, Bart Ehrman. Azokat az adatokat egy híresen szkeptikus bibliakutató alapján írta az So utolsó oszlopban. using the skeptic's dates, you can see again that the Gospels are closer to Jesus, with one exception, than the accounts of Tiberius. És ha megvizsgáljuk, akkor láthatjuk, hogy ezek az adatok azt mutatják, hogy a Jézusról szóló evangéliumok közelebb állnak Jézushoz, mint a Tiberius császár életrajza Tiberiushoz. The first Easter is usually dated to the year 30 or 33. Az első húsvétot általában 30-ra vagy 33-ra datálják. Tiberius died in the year 37. Tiberius 37-ben halt meg. So you can see how much later three of the accounts are of Tiberius. Láthassuk, hogy Tiberius esetében mennyivel később született a 3 említés. But one of them, called Velleius Paterculus, wrote during the lifetime of Tiberius. Paterculus Tiberius császár életében írt. So you think, well, he must be really reliable. És akkor azt gondolhatnánk, hogy igen, ő nagyon megbízható. Actually, he's the least reliable. Igazából ő a legkevésbé megbízható, because he's in the pay of the emperor. Mert ő a császártól kapja a pénzt, And he only ever says good things about the emperor. és mindig jó dolgokat mond a császárról, And he completely contradicts the other three. és teljesen ellentmond a többi 3-nak. The other three tell you that Tiberius killed many of his enemies and many of his friends. A többi 3 leírja, hogy Tiberius sok barátját és ellenségét is megölette. Now I want to look at the familiarity of the Gospels, what they know. És most beszélünk arról, hogy mit tudnak, mit ismernek az evangéliumok. This is my first time in your beautiful city of Cluj. Nekem ez az első alkalom a szép városotokba, Kolozsváron. Which means I know very little about here. Ez azt jelenti, hogy nagyon keveset tudok erről a helyről. And if I were to try to write a story about here, I would do a very, very bad job. És ha egy itteni történetet kellene írnom, egy nagyon rossz történet sikerül. But nowadays we can look up places on the internet and find out about things. De manapság megkereshetjük a helyeket az interneten, és megtudhatunk róla egyet és mást. But at the time of the Gospels, it was very hard to get reliable geographical information. De az evangéliumok korában nehéz volt megbízható információt találni a földrajzi helyekről. It's easy to get information from where you live. Egyszerű információkat gyűjteni arról a helyről, ahol élsz. You just know it. Csak tudod. But try writing about a place you've not been. De próbáld meg, hogy írj el egy olyan helyről, ahol nem voltál. You have to rely on what other people say. Arra kell építs, amit más emberek mondanak róla. How do you even know who to trust? Hogyan ismerned fel, hogy kiben bízhatsz? Now, automatically, we see in the Gospels that there are lots of different towns which are named. Láthatjuk az evangéliumokban nagyon sok helység vagy város meg van nevezve. And not just towns, but also villages, small towns. Nem csak városok, hanem kis falvak, községek. And so the four Gospels we can see haven't all copied from each other. Láthatjuk, hogy a 4 evangélium nem egyszerűen másolt egymástól. Because each of them mentions some towns that the other one doesn't mention. Mindegyikük említ olyan városokat, amelyet a többiek nem. Now, what does even this information mean about who wrote the Gospels? Mit jelent ez az információ mit árul el azokról az emberekről, akik az evangéliumokat írták? It means either they came from the land of the events, Azt jelenti, hogy vagy a történtek földjéről származnak, or they'd had detailed conversations with people who'd been to the land of the events. vagy részletes beszélgetéseket, részletes információk vannak olyan emberekről, akik azokon a helyeken éltek. They don't just know the names of towns, they also know the names of water places and rivers. Nem csak a városok nevét tudják, hanem a vizek, a folyóknak a nevét is. They know the name of the Garden of Gethsemane. Ismerik a Getsemáni kertet név szerint. They also know the shape of the land. Ismerik a földnek a formáját. Jerusalem was 750 meters above sea level.
Jeruzsálem 750 méterrel van a tengerszint fölött. That means when they describe traveling to Jerusalem or from Jerusalem, they use the verbs to go up and to go down. És ez azt jelenti, hogy mikor Jeruzsálemről beszélnek, hogy arra mennek, akkor azt mondják, hogy felmegyünk, és mikor vagy kifele mennek, akkor lemennek Jeruzsálemből. This may not be reflected in every modern translation. Ez lehet, hogy nem minden modern fordításban tűnik fel, But in the Greek, it always follows the shape of the land. de az eredeti görögben mindig követi a földrajzi adottságnak a formáját. So clearly the writers know the place or have had detailed conversations with people. Világos, hogy a szerzők ismerték a helyet, vagy részletes beszélgetéseik voltak olyan emberekről, akik ismerték. You remember the famous story of the Good Samaritan. Emlékezzünk a híres példázatra, az irgalmas samaritánusra. Jesus begins, a man went down from Jerusalem to Jericho. Jézus úgy kezdi, egy ember lement Jeruzsálemből Jerikóba. Jericho is the lowest city on the planet. Jerikó a világ legalacsonyabban fekvő városa. It's 250 meters below sea level. 250 méterrel a tengerszint alatt. Those sort of details are correct. Ezek a részletek helyesek. When it talks about going from Cana to Nazareth or from Nazareth to Capernaum, it uses the right verb. Akkor azt mondja, hogy Názáretből megy Kánába, vagy Kapernaumba, akkor a helyes ígét használja. The Gospels always use the right words for going up and down. Az evangéliumok mindig a helyes ígét használják a felmenni vagy lejönni szóra. Here is a passage at the end of John chapter 4. Itt van egy részlet a János 4. részének a végéről. Where a man from Capernaum, which is by the Sea of Galilee, Mikor egy ember Kapernaumból, amely a Galileai tenger mellett van, which is below sea level, amely tengerszint alatt van, is calling Jesus to come down and heal his son. hívja Jézust, hogy gyere és gyógyítsd meg a fiamat. So the Gospels know the topography of the land. Az evangéliumok ismerik a hely földrajzi topográfiáját. We can also say that when Jesus talks about different places, he names them logically. Mikor Jézus több helységről beszél, őket logikusan nevezi meg. This is a saying where Jesus rebukes some towns. Ez egy beszédrészlet, amikor Jézus kárhoztat bizonyos városokat. And you can see that he rebukes the city of the town of Capernaum and Bethsaida and Chorazin. És láthatjuk, hogy kárhoztatja Korazint, Kapernaumot és Betsaidát. Now, did Jesus actually say those things? Valóban Jézus elmondta ezeket a szavakat? Well, look on a modern map and see where those three places are. Nézzünk meg egy modern térképet, lássuk, hol van ez a három helység. They're all at the top of the Sea of Galilee, every single one of them. Mindegyik a Galileai tenger felső részében van. In other words, whoever said that thing came from that place. Bárki, aki ezeket a dolgokat mondta, ebből a helységből származott. You couldn't go into a bookshop in Rome that would tell you about little villages in Galilee. Abban az időben nem lehetett egyszerűen bemenni You just wouldn't have a clue. egy könyvesüzletbe, vagy egy könyvtárba Rómába, és információkat kérni távoli helyiségekről. Ez lehetetlen volt. And there's no books that you could get the information from. Nincs egyetlen könyv sem, onnan ezeket az információkat I've looked at megtalálhatjuk. all of the known literature. It either comes from too late or it doesn't mention enough information. Tehát az összes egyéb másolat vagy túl későről jön, vagy egyáltalán nem említi. Now compare this with the apocryphal gospels. Most viszonyítsuk az apokrif evangéliumokhoz. They are like a control group in an experiment. Az apokrifa evangéliumok olyan, mint egy kontrollcsoport egy kísérletben. Because they show you how little they know about geography. Mert megmutatják, hogy milyen keveset ismernek a földrajzból. The four gospels mention 12 to 14 towns each. 4 evangéliumok mindegyik 12-14 várost említ meg. The longest apocryphal gospel, the Gospel of Philip, simply knows of 2 town names. Az egyik apokrif irat, a Fülöp evangéliuma csak 2 helységet említ. And it's not by Philip, by the way, it's a fake. És nem Fülöp írta, hanem ez egy hamisítvány. It knows the capital, Jerusalem. Well, that's not very impressive. Ismeri a fővárost, Jeruzsálemet, hát ez lenyűgöző. And it thinks that Nazareth is Jesus' middle name.
és azt gondolja, hogy Názáret az Jézusnak az egyik neve. And the other ones mention basically one town, if they mention anything, and that's Jerusalem. A többiek megemlítenek egyetlen egy várost, ha már egyáltalán említenek is várost, és ez Jeruzsálem. And some of them mention no towns. És egyesek egyáltalán nem említenek városokat. Let's look at the test of names. Vizsgáljuk meg a neveket, a nevek próbáját. People's names. Az embereknek a neveit. We can gather statistics of what people were called back then. Rendelkezünk statisztikákkal az akkori embereknek a neveikről. Now, very obviously, if you were to take a group of typical names in England today, nagyon valószínű, hogyha ma az angol tipikus neveket elemeznénk, or a group of Romanian speakers here or Hungarian speakers here, you will find different names. Vagy akár egy román, vagy egy magyar embercsoportot vizsgálnánk meg, különböző neveket találnánk. But we can say also that Jews in different countries had different names. De azt is mondhatjuk, hogy a zsidók különböző országokban különböző nevekkel rendelkeztek. There were many Jews in Rome and lots of them had Latin names. Sok zsidó élt Rómában, és sokuknak latin neve is volt. There were many Jews in Egypt and they had different sorts of names. Sok zsidó élt szintén Egyiptomban is, akinek különböző neveik voltak. But when we look at historical records like Josephus, de mikor olyan történelmi forrásokat elemzünk, mint Józsefus, and the Dead Sea Scrolls, és a holtengeri tekercseket, and names on gravestones and bone boxes, és a sírköveken és a csontkatujákon, you can gather amazing statistics about names at the time. Hihetetlen statisztikákat találunk az akkor használt nevekről. We could establish that Simon was the most popular Jewish name for a man in Palestine. Megfigyelhetjük azt, hogy Simon volt a legelterjedtebb férfi név Palesztinában. It's the most popular name outside the New Testament. A legnépszerűbb név az Új Szövetségen kívül is. It's also the most popular name inside the New Testament. És a legnépszerűbb név az Új Szövetségen belül is. The second most popular name is Joseph. A második legnépszerűbb név a József. Outside and inside the New Testament. Az Új Szövetségen kívül és belül is. And you can do statistics on this so that you can say that top two men's names have a very similar frequency outside and inside the New Testament. Statisztikailag bizonyítható, hogy az első két név ugyanolyan rendszerességgel fordul el az Új Szövetségen kívül és az Új Szövetségen belül egyaránt. If you gather the top 9 men's names, the statistics get even closer. Hogyha vizsgáljuk a legnépszerűbb 9 nevet, akkor a statisztikák még közelebb állnak. The data sample is bigger. Data sample. Tehát az adatoknak a lehetősége nagyobb. And so you can see just the difference between 40% and 41%. Hát láthatjuk a különbségeket 40 és 41% között. With women there's a little bit less imagination about names. A nőknél kevesebb képzelet. Mary is the most popular name. Nevekkel. Mária a legnépszerűbb név. There are lots of Marys. Nagyon sok Mária van. Now, when you compare Jewish names from Palestine, you'll find they're different from Jewish names in Egypt. Hogyha összehasonlítjuk a palesztinai zsidó neveket, akkor láthatjuk azt, hogy ezek mások, mint az egyiptomi zsidó nevek. Do you know anyone called Sabbatias? Ismertek valakit, akit úgy hívtak, hogy Sabbatias? Do you know anyone called Ptolemaios? Vagy Ptolemaios? Pappus? Pappus? No. Nem. But if the Gospels had been written about Jewish men in Egypt, they would become well-known names. De hogyha az evangéliumok egyiptomi zsidókról írottak volna, akkor előfordulnának az egyiptomi zsidóknak a nevei. But you see, there's a problem if you use a name too much. De van egy probléma, hogyha egy nevet túl gyakran használunk. You want to know, well, how do I distinguish this Simon from that Simon? Tudni akarjuk, hogy hogyan különböztetjük meg ezt a Simont attól a Simontól. So you remember when you go to Wikipedia and it will say disambiguate to clarify between two entities with the same name. Hát, hogyha felmegyünk a Wikipédiára, ott az elején van egy ilyen, ahol megkülönböztethetők a különböző előfordulások. This is what happens in the New Testament. Ez történik az Új Szövetségben is. Jesus has two disciples called Simon. Jézusnak 2 Simon nevű apostola van. So one is called Simon Peter or Simon Cephas.
Az egyiket úgy hívják, hogy Simon Péter, vagy Simon Kéfás. The other one is called Simon the Zealot, or sometimes Simon the Canaanite. A másiknak a neve Simon az Zelóta, vagy más helyeken Simon a Kananeus. In the book of Acts, Simon Peter stays with Simon the leather worker. Simon the tanner. Az apostolok cselekedeteiben Péter az apostol, Simon az apostol, egy Simon nevű tímárnál száll meg. In the Gospels there's a man called Simon the leper. Az evangéliumokban van egy Simon a leprás nevű ember. But he doesn't seem to have leprosy at the time. People are eating with him. De úgy látszik, hogy akkor már nem leprás, mert az emberek együtt tesznek vele. Maybe Jesus had healed him. Lehet, hogy Jézus meggyógyította. And you remember there's Simon of Cyrene who carried the cross. És emlékezzetek, hogy ott van a cirénai Simon, aki vitte a keresztet. And then with Joseph, there's Joseph of Arimathea. És Józsefnél is van Arimatheai József. With Mary, Mary Magdalene. Máriánál is előfordul Mária Magdolna. Mary, the mother of James and Joseph. Mária a Jakab és János anyja. And so what happens is with all of the most common names, they add something extra. És az történt, hogy a legelterjedtebb neveknél valami pluszt adtak And hozzá. they don't do that with the other names. És a többi névvel nem tették ezt. So in other words, it's exactly what needs to happen in that country. És ennek kellett történnie abban az országban. And only in that country. És csak abban az országban. Because the moment you go to another country, those names would not be common. Mert hogyha elmennénk egy más országba, akkor ezek a felsorolt nevek nem lennének annyira elterjedtek. Now, do you ever forget names? Van, hogy elfelejteztek neveket? Why? Miért? Names are hard to remember. Neveket nehéz megjegyezni. Because they're so random. Mert annyira There's no random. logical reason why that person should have that set of sounds associated with them. Nincs semmi logikus magyarázat, hogy miért asszociálnak egy emberhez azt a bizonyos hangsorozatot vagy nevet. There are probably people in the room whose names you've forgotten. Nagyon valószínű, hogy vannak emberek ebben a teremben, akinek a nevét elfelejtetted. But you know lots of things about them. De nagyon sok dolgot tudsz róluk. You remember your last conversation with them. Emlékszel a legutolsó beszélgetésedre velük. You know their job. Ismered a munkájukat. You remember something about their family connections and their character. Ismersz valamit a családjukról, vagy a jellemükről. You just can't remember that label, the name. De ezt a címkét, a nevet, erre nem emlékszel. Why? Miért? Because stories are easy to remember. Mert történeteket könnyű. And names are hard to remember. Történetekre könnyű emlékezni, nevekre nehezebb. That's why we remember the stories in the films, but forget the names of the characters. Ezért van az, hogy a filmekből emlékszünk a történetre, de elfelejtjük a főhős neveit. So if the Gospels have correctly got the names in the story, this is very striking. Tehát maga az a dolog megdöbbentő, hogy az evangélisták megjegyezték a történetben szereplő emberek neveit. Because the names are the hardest bit to get right. Mert a neveket a legnehezebb They are the first bit we forget. Tehát ezeket neveket felejtjük el legelőször. You go on holiday. Elmész szabadságra. You meet some interesting people. Érdekes emberekkel találkozol. You come back and tell your friends about them. Hazajössz és elmeséled a barátaidnak. Often you omit the names of the people. Gyakran kihagyod az embereknek a neveit. Because what matters is the story. Mert ami lényeges, az a történet. And you know your friends are going to forget the names anyway. És tudod azt, hogy a barátaid úgyis elfelejtik a neveket. So if we've got good names on the stories in the Gospels, és hogyha az evangéliumokban, a történetekben a jó nevek szerepelnek, that tells us that we don't have the stories that, in a form where they've been told from one person to another, to another, to another. És ez azt árulja el, hogy a történeteket nem egyik ember mondta el a másiknak, s a harmadiknak, stb. Some people believe that the Gospels were told so many times, the stories, that they got corrupted as they were told many different times. Egyes emberek azt hiszik, hogy az evangéliumokat annyiszor adta tovább egyik ember a másiknak, hogy az idők során eltévesztették. I want us to look at the name Jesus. Vizsgáljuk meg a Jézus nevet. Jesus was the sixth most common name for a Jewish man in Palestine at the time. Jézus korában a Jézus volt a 6. legnépszerűbb név Palesztinában. But when you're reading the Gospels, they just usually call him
Jesus. De mikor az evangéliumokat olvassuk, őt csak Jézusként nevezik meg. And if you have got to Matthew chapter 21 and you don't know which Jesus we're reading about, És ha olvasod a Máté 21. részét, és nem tudod, hogy milyen Jézusról olvasunk, you need to make yourself a very strong coffee and start again. egy nagyon erős kávéra van szükséged, és újból kezd az olvasást. But I want you to notice how the narrator of Matthew's gospel calls Jesus, Jesus. Figyeljük meg, hogy hogyan nevezi meg a Máté evangéliumának a szerzője Jézust Jézusnak. But the characters in the story don't just call him Jesus. De a történetben a szereplők nem csak Jézusnak nevezik meg. They say this is Jesus of Nazareth from Galilee. Azt mondják, hogy ez a Jézus, ez Názáretből, a galilei Názáretből való. And then, again, the narrator will call him Jesus. És ismét a szerző Jézusnak nevezi meg. And this happens throughout the Gospels. És ez előfordul az evangéliumokban. A servant girl comes up to Peter. Egy szolgálólány jön Péterhez. Immediately before the narrator has called Jesus, Jesus. Ezelőtt, a történet előtt az író Jézust Jézusnak nevezi meg. And she says, you were with Jesus from Galilee. És a szolgálólány azt mondja Péternek, hogy te is a galilei Jézussal voltál. A more knowledgeable servant girl comes up. Jön egy informáltabb szolgálólány. And she says, you're with Jesus of Nazareth. És azt mondja, hogy te a názáreti Jézussal vagy. But the narrator continues talking about Jesus. De a szerző tovább beszél Jézusról. In other words, the characters, their exact speech is the way it would need to be in that land and that land alone. A szereplők úgy beszélnek, ahogy az akkori helységhez, és csak is az akkori helységhez illik. When Pilate is wanting to know, should he free Jesus? Amikor Pilátus tudni akarja, hogy elbocsássa Jézust, he says, Jesus, he calls him Jesus who is called the Christ. Azt mondja neki, hogy Jézus, akit Krisztusnak mondanak. On the cross, it calls him more than just Jesus. A kereszten is többet mond róla, mint csak Jézus. Even the angel at the tomb doesn't just call Jesus, Jesus. You're looking for Jesus. Még az angyalok sem nem azt mondják, hogy Jézust keresitek, You're looking for Jesus who is crucified. hanem azt, hogy Jézust, aki megfeszítetett. This pattern happens every time in Mark's gospel, not just Matthew. Ez előfordul Márk evangéliumában, és nem csak a Máté evangéliumában. Every time people are talking about Jesus, they use disambiguators. Minden egyes alkalommal, mikor az emberek Jézusról beszélnek, megkülönböztető jelzőket használnak. It happens in Luke's gospel. Ez a séma előfordul a Lukács evangéliumában is. Now there's one exception. Egyetlen egy kivétel van. And that is the thief on the cross. És ez a kereszten levő laton. He says, Jesus, remember me. Azt mondja, hogy Jézus, emlékezz meg. But people on crosses do not waste words. De a kereszten levő emberek nem prédálják a szavakat. And also, it's not a crowd situation. Not a crowd situation. És nem egy tömeges helyzet. So there's no need to disambiguate. Tehát nincs szükség a megkülönböztetésre. The same thing happens in John's gospel. Ugyanez történik a János evangéliumában is. Again, there is one exception in chapter 9. Van egy kivétel a 9. részben. And that is when the narrator is showing you that the man did not know very much. És mikor a szerző leírja, hogy But all other times, Jesus is disambiguated. Tehát ebben az egy helyzetben, mikor az ember nem ismert Jézus Krisztust, megkülönbözteti a szerző, de más helyzetben nem különbözteti. And that shows us the very way people speak in the Gospels is right for that land. És ez azt árulja el, hogy úgy, ahogy azok a történet szereplők beszélnek, az elvárható volt abban a helyiségben. We'll look at some more tests. Lássunk más bizonyítékokat is. So this is a test about tax. Nem bizonyítékok, bocs, nem hallottam jól a szöveget. In Matthew and Mark, it talks about tax collectors. Máté és Márk evangéliumában a vámszedőkről beszél. And it describes how Jesus sits down and has a meal with lots of tax collectors. És leírja, hogy Jézus asztalhoz ül, és sok vámszedővel étkezik. And that meal is set in Capernaum, which is at the north of the Sea of Galilee. És ez az étkezés, ez Kapernaumban van, amelyik Galilei tengernek az északi részén van. But Capernaum was very important because it also was a border town.
Kapernaum nagyon fontos volt, mert egyben egy határváros is. Within the Roman Empire, it marked the boundary between one territory and another territory. A római birodalmon belül két területnek a határvidékén volt. Whether you came by land or by sea. Akár szárazföldön vagy tengeren érkeztél. The tax collectors would tax you on things that you were carrying across those borders. A vámszedők adót szedtek a javakért, amit átvittél a vámon, vagy az országon. So when the Gospels record Jesus is having a meal with tax collectors in Capernaum, that makes exact historical sense. Mikor az evangéliumok leírják, hogy Jézus Kapernaumban eszik a vámszedőkkel, ennek But that's in Matthew and Mark and only in Matthew and Mark. De ez a történet csak Máté és Márknál található. Luke is different. Lukács más. Luke tells you the story of the little man Zacchaeus, who is a chief tax collector. Lukács elmondja Zákeus történetét, a kistermető fővámszedőjét. Now you have a chief tax collector when there are lots of tax collectors in an area. Ott van szükség egy fővámszedőre, ahol sok vámszedő is van. And where is Zacchaeus? Hol van Zákeus? He's in Jericho. Jerikóban. And Jericho is down the south. És Jerikó lent van délen. But again, Jericho is a border city. De Jerikó is egy határváros. If you're coming from the east up to Jerusalem, you have to go via Jericho. Hogyha keletről jöttél Jeruzsálembe, akkor át kellett menned Jerikón. So in other words, the gospel writers are correctly putting tax collectors exactly where they should be. Az evangéliumok pontosan oda helyezik a vámszedőket, ahol azoknak lenniük kell. But Luke didn't copy that from Mark, and Mark didn't copy that from Luke. De Lukács ezt nem másolta Márkból, és Márk nem másolta Lukácstól. We could also say that Mark has lots of language knowledge. És elmondhatjuk azt, hogy Márknak sok a nyelv ismerete is. Now, as you travel round, you probably won't meet many people who know much Hungarian, who aren't Hungarians, right? Yes, tehát hogyha a világon jársz, akkor kevés magyar emberrel találkozol. And what we've got in Mark's gospel is various bits of Aramaic. A Márk evangéliumában különböző arámi nyelven mondott részletek vannak. And there are all sorts of places in the Roman Empire where not many people knew Aramaic. És sok részén a római birodalomnak kevés ember volt, aki ismerte az arám nyelvet. So when it's using these words that are correct for the place, this is telling you something about the real knowledge these authors have. És amikor Márk ezeket az arám megnevezéseket használja, azt jelenti, hogy ismeri annak a helynek a nyelvét. We can also look at measurements. Megvizsgálhatjuk a mértékegységeket is. In America, they have a gallon, which is different from a gallon in the UK. Amerikában a gallon van, ami más, mint az angliai gallon. And usually on the continent of Europe, people are selling petrol by liters, I believe. És a kontinensen Európában az emberek, vagyis a benzinkutak literbe árulják. There are different ways of measuring things in different places. Különböző helyeken különböző mértékegységeket használnak. And there are old ways of measuring things and new ways of measuring Vannak things. régi mértékegységek és új mértékegységek. The Americans do heat in Fahrenheit, and we tend to do them in Celsius. Az amerikaiak a hőmérsékletet Fahrenheitban mérik le, míg az európaiak azok Celsiusban. When Jesus tells a story about a woman putting yeast inside some flour, akkor Jézus mondja a történetet az asszonyról, aki egy kis mérce élesztőt tesz lisztbe. he uses exactly the right measure for that country. A megfelelő mennyiséget használja arra az országra nézve. So there are many, many ways in which you can say the gospel writers know a lot about the land they're writing about. Nagyon sok módja van annak, hogy hogy bebizonyítsuk azt, hogy az evangélium szerzői ismerték azt a helyet, ahol éltek. Here's another test. Botany. Van a botanika is. Think again about Zacchaeus. Gondolkozunk ismét Zákeusról. He climbed up a sycamore tree. Felmászott egy vadfügefára. And what city was he in? Milyen városban volt? He was in Jericho. Jerikóban. And are there sycamore trees in Jericho? Vannak vadfügefák Jerikóban? Here is a picture of one. Itt van egy kép egyről.
Now, because Jericho is the lowest city on the planet, Mivel Jerikó a földnek a legalacsonyabban fekvő városa, more than 250 meters below sea level, 250 méterrel tengerszint alatt, it has a different climate. másféle az éghajlata. So it has different climate and therefore different trees. Másféle az éghajlata, ezért másféle. Now, if you look at where this type of tree could grow, Tehát, hogyha megvizsgáljuk azt, hogy hol nő ez a fa, and I just give you Wikipedia as an és example, a Wikipédiából hozom a példát, I could give you a more authoritative reference if you lehetne want. egy jobb referenciával is jönni. This tree was not even known in Turkey, Greece or Italy. Ez a faféle ismeretlen volt Görögországban, Itáliában vagy Törökországban. So someone could not just sit down and write a story with the right sort of tree. És valaki nem ülhetett le, és egyszerűen megírja a történetet a helyes fával. When the Gospels talk about the Mount of Olives, Mikor az evangéliumok az olajfák hegyéről beszélnek, there are still olive trees on that mountain outside Jerusalem. vannak olajfák azon a hegyen Jeruzsálemen kívül. When they mention Gethsemane, Mikor Getsemánét említik, there are no written records outside the Gospels that tell us of the name of the garden. nincs az evangéliumokon kívül más forrásunk, amely név szerint megnevezi a helyet. It was a small garden. Hát a Getsemáné kert egy kis Why kert should volt. we expect there to be other archaeological records? Miért várnunk el, hogy legyen más archeológiai bizonyíték rá? But what we can say is the name is amazing. De azt mondhatjuk, hogy a név az hihetetlen. Because the name Gethsemane is from the local language, meaning the press of olive oil. A Getsemani név a helyi nyelvből ered, és az olajprést jelöli. In other words, it would be almost impossible to invent that name unless you were local. Lehetetlen, hogy ezt a nevet kitalált, hogyha nem helybeli vagy. Now, I want to bring these texts together in the feeding of the 5,000, the one miracle which is told in all four Gospels. Az 5000 embernek a megvendégelése az egyik csoda, amely megtalálható mind a 4 evangéliumban. Of course, the resurrection is also in all four Gospels. És a feltámadás is megtalálható szintén mind a 4-ben. And what we see there is that in Mark and in John, the first thing it does, it talks about the grass. Azt láthatjuk, hogy Márknál és Jánosnál az első dolog, amit megneveznek, az a fű. It tells you the grass was green or there was lots of grass. Elmondja, hogy a fű zöld volt, vagy hogy nagy fű volt. Now, is that a true detail? Ez egy igaz megállapítás ez? Or is it a detail put in to make the story seem true? Vagy egy olyan állítás, amelyet azért jutak oda, hogy igaznak tüntesse fel a történetet. Then Mark tells us that lots of people are moving around, lots of people are coming and going. Márk azt mondja, hogy sok ember ment és jött is arrafele. But he doesn't tell you why. De nem mondja, hogy miért. But John's gospel tells you it was Passover time. János evangélium megemlíti, hogy a húsvét időszaka volt. And at Passover time, people would commute, go on pilgrimage to Jerusalem. És a húsvét időszakában az emberek zarándokoltak Jeruzsálembe. It was the biggest traveling time of the year. Az évnek a legnagyobb mozgása volt. So there in those two details, you see how the gospel narratives fit together. És hogyha ezeket a kis részleteket megvizsgáljuk, láthatjuk, hogy mennyire találnak az evangéliumok. The detail in Mark makes no sense on its own. Önmagában a Márknál felelhető részlet nem sokat jelent. Why would lots of people be traveling? Miért vándorolna sok ember? But the detail from John explains that. De a Jánosi részlet ezt megmagyarázza. And then Jesus asks Philip where to buy bread from. És azután Jézus megkérdi Fülöptől, hogy honnan vegyenek kenyeret. That's in John's Gospel. Ez a János evangélium. Why does he ask Philip? Miért kérdezi Fülöpöt? It doesn't say. Nem mondja. And then in John's Gospel again, Philip and Andrew are both involved replying to Jesus. Szintén a János evangéliumában Fülöp és András válaszolnak Jézusnak. Why those two disciples? Miért ők ketten? John's Gospel doesn't say. János evangéliumban nem mondja. But Luke's Gospel tells you the feeding took place near Bethsaida. De Lukács elmondja, hogy a megvendégelés közel volt Bethsaidához. And at the beginning of John's Gospel, it tells you that Philip and Andrew are from Bethsaida. És a János evangéliumnak a kezdetén a szerző leírja, hogy Fülöp és András Bethsaidából So valók. suddenly when we put the Gospels together, we understand
the details. És hogyha egymás mellé helyezzük az evangéliumokat, megértjük a részleteket. Jesus turned to a man with local knowledge and asked him where to get bread from. Jézus egy helyi ismerettel rendelkező ember fele fordult azzal a kérdéssel, hogy honnan szerezzenek kenyeret. He and another man with local knowledge replied. Ő és egy más helybéli ember válaszolt. And this was recorded, little bits of it, in different gospels. És ennek a különböző kis részleteit különböző evangéliumokban lejegyezték. Now this is very hard to falsify. Ezt nagyon nehéz You meghamisítani. can't say gospel writers put this in to make it look true. Nem lehet azt állítani, hogy az evangéliumnak az írói ezt azért tették bele, hogy igaznak tüntessék fel. Because almost no one ever notices this. Mert ezeket a részletekre soha senki nem figyel. People read the gospels and don't see it. Az emberek olvassák az evangéliumokat, és But nem what látják. we have here is evidence of their truth. De ami itt található, ez az igazságnak a bizonyítéka. Even the detail in John's gospel that the loaves were barley loaves. Még az a részlet is János evangéliumából, hogy a kenyerek árpa kenyerek voltak. Fits exactly with the fact that it's Passover time and you have just had the barley harvest. Nagyon pontos, mivel a húsvét időszakában volt az árpa aratás is. Well, what about the grass? Mi a helyzet a fűvel? Would the grass be green? A fű zöld valójában. Well, why don't we look at a precipitation chart from a nearby town? Nézzük meg And then we know csapadékot. that Passover takes place in about April. Tudjuk azt, hogy a húsvét áprilisban van, So we've had 5 of the largest months of rainfall leading up to that time. és ez az előtt volt az évnek az 5 legcsapadékosabb hónapja. That's the time when the grass is the greenest. Ez az az időszak, amikor a fű a legzöldebb. Now, does this prove the miracle? Bizonyítja ez a csodát? No, Nem. it does not prove the miracle. Nem bizonyítja a csodát. But remember, many people want to explain miracles by saying the story was passed along many De times. emlékezzetek arra, hogy sok ember azzal magyarázza a csodákat, hogy a történetet sok ember mesélt egyik a másiknak. And it got changed and exaggerated as it was És passed on. megváltozott, és eltúlózódott, ahogy továbbadták. There's a problem with that idea. Ezzel a gondolattal van egy probléma. Because you'd need the Gospels to corrupt the big information while they preserve the little information. Ez azt jelenteni, hogy az evangéliumok elferdítik a nagy részleteket, és megtartják a kis részleteket. And there's no easy way of doing that. És ezt nem könnyű megtenni. So, what can we conclude? Milyen következtetéseket vonhatunk le? We can't prove the Gospels to be true. Nem bizonyítható az, hogy az evangéliumok igazak. But we can say that if they came from conspiracies, De azt állíthatjuk, hogy ha összeesküvés alapján születtek, this is not what you'd get. nem ezt találnánk, nem így néznének ki. Some people explain Christianity by saying that the early Christians were very stupid and that's why they got things wrong. Egyes emberek azt mondják, hogy az ókori keresztények nagyon tudatlanok voltak, és azért sok dolgot nem jól tudtak. Other people say that the early Christians were very clever and scheming and they conspiratorial. Mások azt mondják, hogy az első keresztények nagyon fondorlatos, nagyon körmönfont emberek voltak. I would suggest to you that the early Christians were neither very stupid nor very clever. Azt mondanám, hogy az első keresztények nem voltak se nagyon tudatlanok, se kifejezetten okosak. They were just normal. Egyszerű emberek. And they wrote down what they saw. És leírták, amit láttak. And what you see in the Gospels is either from eyewitnesses. És amit látunk a Bibliában, ez vagy szemtanúk. And I think Matthew and John are eyewitnesses there. És úgy gondolom, hogy Máté és János szemtanúk. And with Mark, you have the testimony which comes from Peter, who was an eyewitness. És Márknál ott van a forrás Péter, aki szintén szemtanú. And with Luke, you have a very well-researched thing where he talked to lots of eyewitnesses. És Lukásnál van egy nagyon megbízható kutatás, ahol több szemtanúval is beszélgetett. I'm coming to a close now, but I want to do an advertisement. És most jön a reklámoknak az időszaka. Which is, we do a free magazine from Tyndale House in Cambridge. Ja, van nekünk Cambridge-ben, Tyndale House-ban egy ingyenes folyóiratunk. We would love you to get out your phones even now and sign up for receiving free, good, interesting information about the Bible. És jó lenne, hogyha
feliratkoznátok a newsletterre, hogy megtudjatok értékes információkat a Bibliáról. Yeah. So if you go tyndalehouse.com/magazine, that will get you there. Felmentek erre a címre, tyndalehouse.com/inkmagazine, akkor itt megtaláltok ezeket az infókat. Thank you very much for listening. Okay.